Bemutatunk ma önöknek egy embert, akit többen ismernek ma a világon, mint a jó és a rossz szellemeket, akár egy modern Faustot. Ki ez az állam nélküli államférfi, aki úgymond észszerű fölismerésből, az önző ember észszerű fölismeréséből fölfedezte és megteremtette az önzetlenség cselekvő filozófiáját? Ki ez az ember, akinek a nevét Kirgíziától Dél-Afrikáig annyian emlegetik? Ki ez az ember, akit a legkevésbé Magyarországon ismernek, abban az országban, amelyen a legtöbbet segített, és akiről oly keveset tudnak odahaza? Körülbelül 8 éves lehettem, és akkor kijöttem az iskolából, akkor elmentem az uszodába. És akkor az uszodában ott volt apám, és akkor általában az uszás után ő mesélt nekem. Szóval ő mint egy ilyen folyamatos élethistória, ő elmondta a saját életét. És ez neki egy nagyon fontos élmény volt, mert ő hadifogoly lett, aztán, mint hadifogoly, ő akkor egy nagyon ambiciózus ember volt. Őt megválasztották egy nagy fogolytábornak a reprezentásává, mert ő volt az ottani is újságszerkesztője. Volt egy ilyen fali újság, úgy hívták, hogy Deszka, amit aztán haza is hozott Szibériából, szóval nekünk megvolt, ez kézzel írt dolog, és amiatt megválasztották, mint reprezentáns. A szomszéd táborban valaki megszökött, és erre agyonlőtték a reprezentánst, mint elriasztó példa. Erre fölül azt mondta, hogy ez nem egy egészséges helyzet, úgyhogy jobb, ha én szökök meg, mint hogyha valaki más szök. Úgyhogy ő megszervezett egy csoportot, 30 ember körül, és akkor az a 30 ember kitört. És ő nagyon jól megszervezte, úgyhogy ők az volt a terv, hogy ők csinálnak egy tutajt, és lecsorognak a tengerhez. Csak sajnos rossz volt a tudásuk, és nem tudták, hogy minden folyó északra megy. Ugye? És emiatt ők meg is építették ezt a tutajt, és mentek egy pár hétig, és egyre északabb, ugye? És akkor rájöttek, hogy éppen a rossz helyre mentek. Úgyhogy ez a kis pár hét, amit itt töltöttek, az több hónapig tartott, amíg talán évig is, amíg vissza tudtak jönni. Úgyhogy ez egy nagyon nagy kaland volt, és aztán belekerültek a polgárháborúba, ahol egyszer a fehérek ölték a vöröseket, aztán a vörösök a fehéreket. Szóval ez egy szörnyű élmény volt neki ezen keresztül menni. Aztán és el is tartott ez 17-től 21-ig, amíg visszakerült Magyarországra. Szóval 4 évet töltött, átélte az egész forradalmat, főleg Szibériába, aztán elment Petersburgba, és aztán haza. És ez az ő élet meglátását teljesen megváltoztatta. Szóval addig egy nagyon ambiciózus, törekvő ember volt, utána ő egy bölcsebb ember volt, de sokkal kevesebb ambícióval. 47-ben mentem el, szóval utána, amikor a kommunista rezsim
kezdte magát megalapozni. Ugye ilyen beszűkülést éreztem, szóval a mozgás lehetőségek beszorulását. És ez nekem nem tetszett, különösen, mert az addigi élet nagyon izgalmas volt, ugye 44-ben, 45-ben is, utána majd az oroszok bejöttek. Már 46-ban kezdett beszorulni a dolog, és mint fiatal 16 éves voltam, és akkor el akartam menni. És azt mondtam apámnak, hát, hogy itt unom itt az életet. És mondta apám, hát mit akar, el akarsz menni? Mondom, igen. Szóval tulajdonképpen ő volt az, aki nyomott, anélkül, hogy tudtam volna, hogy menjek el. Szóval én akkor azt hittem, hogy én voltam az, aki elhatározta, el kell mennem. Valójában apám biztatott arra, hogy ideje volna nekem elmenni. Kérdeztem, hova akarok menni? Mondtam, vagy elmennék a Szovjetunióba, mert meg kell nézni, hogy mi ez a hatalom, ugye, ahonnan jön az új irányzat, vagy elmennék Angliába, mert ott az a szabadság, az nekem a BBC nagyon tetszett. Apám azt mondta, hogy én ismerem a Szovjetuniót, úgyhogy arról neked mindent el tudok mesélni, nem kell neked oda menned, ugye? És így döntöttem. Én diák voltam Angliában, és nem volt pénzem. Amikor megérkeztem, elmentem a zsidó tanácshoz, és kértem tőlük, és azt mondták, ők diákoknak nem adnak, csak egy szakma kitanulására, szóval elutasítottak. És aztán én feketén dolgoztam a vasúton, és kitörtem a lábamat. És akkor azt mondom, most itt az alkalom, hogy elmenjek megint, mert végre még törött lábam volt, úgyhogy mankón mentem, és két emeletet kellett fölmenni a lépcsőn, mondtam, hogy a diák vagyok, de dolgoztam, és eltörtem a lábamat, nem tudom magamat eltartani. Nagy botrány volt, mert ez nem illett bele az ő rendszerükbe, de nem tudták megtagadni, úgyhogy adtak az apró pénzből egy hétre. És aztán mondták, hogy jöjjek vissza minden jövő héten. Aztán minden héten visszajöttem, és a végén azt mondták, hogy hát ők nem tudják tovább csinálni, el kell mennem az állami hivatalba, azt mondtam, azt nem tehetem meg, mert én zugban dolgoztam, és akkor nem kapok állampolgárságot, ha ez kiderül. Úgyhogy hát erre azt mondták, hogy akkor tovább nem tudnak. Erre én írtam egy levelet az elnöknek, és mondtam, hogy ez nekem nagyon fáj, hogy én azt mondom, én ezt azért túl fogom élni, vagy így, vagy úgy, nem fogok belepusztulni, csak az fáj, hogy így segít egy zsidó a másiknak. Szóval nagyon megpendítettem a szívfúrját, és erre ő írt, hogy hát ő személyesen akar nekem, nem a... És akkor tényleg küldte is a pénzt, én már közben jó, teljesen magamhoz értem, elmentem autostopra a Rivierára, és amikor visszajöttem, akkor jelentkeztem, és mondtam, hogy most már nem, nincs, most már jól vagyok. Nem kétséges, hogy a váratlan fordulatok nagyon nagy befolyással voltak. Azt hiszem volt azért egy vonalvezetésem, és ez főleg a családból, a szüleimtől, a családi életből jött, mert például Angliában, amikor diákságom után elmentem dolgozni, és ott tulajdonképpen lecsúsztam egy vigéc foglalkozásra, akkor rádöbbentem, hogy nem ezért neveltek engem a szüleim, és nem ezért tanultam, hogy én most egy vigész legyek, és retikülöket adjak el. És akkor egy egészen radikális változást tettem az életembe, és akkor mentem el, kerestem egy állást, és kaptam is egy állást a Cityben. Szóval ez, szóval egy véletlen hozzá, nem kétséges nagy szerepet játszott, de azért hogy mondjam, a családi background az azért
kordában tartott. Én a sikert nagy fájdalommal értem el, szóval nagyon sokat szenvedtem azért, hogy sikeres legyek. Mert ez a fajta befektetés, spekuláció, ez szörnyű feszültséggel jár, és szörnyű felelősséggel. És amikor elértem egy bizonyos pontot, aminek szóval anyagilag is meg lehet állapítani, azt hiszem az alapom, amit én kezelek, elért 100 millió dollárt, és a személyi vagyonom is elért egy bizonyos fokot, akkor azt kérdeztem magamtól, hogy hát tulajdonképpen miért szenvedek ennyit? Mit jelent a siker? És akkor elhatároztam, hogy nekem fontosabb, hogy egy kicsit felszabaduljak, mint hogy továbbra is sikeres legyek. Tehát akkor azt mondom, vállalom azt a rizikót, hogy esetleg nem leszek továbbra is sikeres, azáltal, hogy mondjuk nem tartom magamat ennyire kordában, és nem vagyok ennyire rabja a munkámnak. De? És akkor nagyon érdekes periódus volt, mert ezután, a döntés után még 3 évig nagyon fantasztikusan jól ment. Szóval azáltal, hogy kicsit elengedtem a gyeplőt, nagyon nagy sikert ért el az alapom. Míg azért kiengedtem a gyeplőt, és ezáltal nem töltöttem föl új tudással azt, amit kihasználtam. Úgyhogy mondjuk utána aztán ebből lett a krízis 82-ben. Amikor kiengedtem a gyeplőt, akkor alapítottam az alapítványt, ez 79-ben volt. Szóval azt mondom, egyrészt, hogy miért szenvedjek ennyit, másrészt mire használjam a pénzemet. Mert most már ezen túl tulajdonképpen már nem láttam az értelmét a pénzkeresésnek. Érdekes módon a pénzkeresés most már nem probléma, nem én intézem az ügyeket. Ugye? Én részt veszek bennük, de mások kezelik, tehát mások szenvednek, mert ők vállalják a felelősséget. Szóval én most már csak haszonélvezője vagyok az ő sikerüknek. Ugye? Tehát az én munkám az inkább a pénzköltés. És ott van egy hasonló kis krízis, mint volt 81-82-ben, hogy túlságosan megnőtt az alapítvány, túl sok gond van vele, és túlságosan igénybe vesz. De valahogy másképp állok hozzá, úgy érzem, hogy ennek több értelme van, szóval ezért érdemes vállalni. Természetesen nincs is benne az a szenvedés, ami a pénzkeresésben benne volt. De van egy kicsit egy ilyen krízis, hogy túlságosan megnőtt, és túl nagy lett a felelősség. A vagyon az tulajdonképpen két dolgot hoz. Szabadságot és hatalmat. Most a szabadság az egy felszabadulás. A hatalommal járnak a felelősség és a korlátok. És mondhatnám, csak az utolsó 2 évben értem el azt a pontot, hogy a hatalmam kezd túl megnőni, és ez most új kordát szab nekem. Mert most figyelnem kell, vigyáznom kell, hogy mit mondok. Például, hogy ha valamit mondok, és akkor azt befolyásolja a tőzsdét. Tehát vigyáznom kell. Az én személyem is megváltozott azáltal, hogy személyiségé váltam. Szóval ez egy kétoldalú összejátszás van, amit én inkább, hogy mondjam, mulattat, vagy így érdekesnek tartom, és inkább nevetek rajta. Szóval szerintem erre kell a humor, hogy az ember összeegyeztesse azokat a dolgokat, amik nem teljesen stimmelnek. És ez az. A humor persze nem az egyetlen módja az összenemillő jelenségek egyeztetésének. Van más mód és műfa is, a tragédia. Soros szóhasználatában ez a sikertelenség. Ismer sikertelen embereket, álmokat és birodalmakat. Olyanokat is, amelyek megőrzik maguknak a sikert. Senkinek nincs birtokában
valóság, az igazság, hogy mi mindannyian tévítéletekkel és mindannyian hibákat követünk el. Ez az alapja az Open Society gondolatnak, ugye, hogy el kell fogadni ezt saját magunkkal szemben, ezért kell mondjuk egy olyan kormány, amit le lehet váltani, olyan jogok, amelyik eltűrik, hogy az embereknek különféle véleményük van, hogy a kisebbségeket respektálni kell, hogy kell egy piac, ahol az emberek tudnak adni-venni, és nem egy központi terv, és nem szabad semmiféle dogmát, mint a végső valóság elfogadni. Úgyhogy ugyanez a gondolat, ami engem vezet a tőzsdei akcióimban, az vezet a politikailag is. Ez a siker kérdése. Szóval meg tud-e élni, meg tudja állni a helyét egy nyitott társadalomban. Tehát tud-e konkurálni a világ más részeivel. És ha nem, akkor esetleg könnyebb bezárni, ugye lezárni, és akkor elfogadható, a sikertelen emberek is meg tudnak egy zárt körben lenni. És a zárt körön belül a társadalmat vezethetik olyan emberek, akik nem tudnának egy nyitott társadalomban funkcionálni. De egy zárt társadalomban tudják dominálni. Szóval éppen itt van. Szóval a zárt társadalom tulajdonképpen a sikertelenség jegyében folyik, míg a nyitott társadalomnak a maga a léte attól függ, hogy sikeresek-e, elég siker van-e, elég megy elég jól ahhoz, hogy az ember eltűrje a konkurenciát. A tendencia most a Kelet-Európában, ha lehet általánosítani, akkor ez irányban megy, hogy megbomlott a univerzális zárt társadalom, a kommunizmus, a kommunista dogma az megbukott, de az ember, a társadalom nem érett meg egy nyitott társadalommá válni, tehát új zárt társadalmak jönnek létre, és ez a zárt társadalmak, ezek aztán a nacionalizmus, vagy az etnikai identitás gondolatára vannak alapozva, ugye? E gondolat körül tudják mozgósítani a népet a vezetőség mögött. És ahhoz, hogy ezt sikeresen csinálják, ahhoz az kell, hogy a nemzet veszélyben legyen. És ha nincs veszély, akkor egy veszélyt kell létrehozni. Ugye? És ez az, ami történt mondjuk Jugoszláviában. Ez az a folyamat, amiből jött a szerb-horvát csata, és utána a bosnyák. Úgyhogy, és ez a lehetőség fönnáll Oroszországban is, szóval ez a nagy veszély, hogy a nacionalizmus, ezt a fajta etnik-nacionalizmus alapjára új zárt társadalmak jönnek létre, és sajnos a nyitott társadalmak nem harcolnak ez ellen, szóval nem, ettől nem félnek, ezt nem tartják fontosnak, szóval hiányzik valami a nyitott társadalomban, mégpedig az, hogy magát a nyitott társadalom gondolatát el kéne fogadni, mint egy ideál. És ezért kéne, hogy az emberek hajlandók legyenek áldozatokat hozni. Na most én, aki mondjuk átéltem, mi az, hogy mi a zárt társadalom, én hajlandó vagyok. Mikor a fegyverek szólnak, akkor mondjuk az ideák, ezek a fajta nyitott társadalom ideái, azok hallgatnak. De azért utána, amikor majd hallgatnak a fegyverek, akkor azért mégis az ideák közötti vita fogja eldönteni a jövőt. A nyitott társadalom gondolata ez egy rafináltabb, magasabb rendű gondolat, és ez csak ez egy rendszer.
És ez csak úgy tud működni, ha az alacsonyabb fokon minden rendben van. Tehát például kell, hogy béke legyen, hogy a törvények, törvényes helyzetek legyenek, mert ha törvénybontás van, ha erőszak van, az aláaknázza. Szóval azok kívánalmak, amiket el kell érni ahhoz, hogy ez a magasabb rendű rendszer érvényesülni tudjon. És itt most éppen aláaknázzák ezt. Tehát az alapját húzzák ki alóla. Szörnyű. Szóval tulajdonképpen, ami nagyon deprimál, nagy csalódás az az, hogy a nyitott társadalmak nem viselkedtek úgy, ahogy kellett volna. Szóval ami tulajdonképpen, ami kiderült most, hogy egy nyitott társadalom nem életképes, ha az nem ugyanakkor egy ideál, amiért az emberek hajlandók áldozatokat hozni. Tehát az, hogy nyitott társadalomban élnek az emberek, az csak azt jelenti, hogy mindenki szabad a saját érdekeit követni, akkor a nyitott társadalom nem életképes. Nem tudja föntartani magát. Ugye? És ez derült most ki, hogy amikor ez a lehetőség volt, ezt a nyitott társadalom gondolatát meghonosítani a volt szovjet birodalomba, akkor erre nem voltak hajlandók az emberek a nyitott társadalmakban áldozatot hozni. És ezért ment el a dolog a rossz irányba, mert ha kaptak volna egy lendületet, mint például a második világháború után Amerikában volt annyi nagy lelkűség és nagy vonalúság, hogy a Marshall Plant beindították, ebből lett az európai közösség. Ugye? Erre én ezt felvetettem egyébként 88-ban, Potsdamban, ami még akkor Kelet-Németország volt, és kinevettek egy konferencián, effektív nevettek, a Frankfurter Allgemeine hozta a hírt, hogy mulatsággal közölték, vagy mulatsággal vették ezt a bejelentésemet. Nyitott társadalomnak, különösen Európa sajnos nagyon rosszul szerepelt ebben a forradalmi átmenetelben, és ezért nem is sikerült a nyitott társadalom gondolatát meghonosítani ezekben az országban. Erre megy az én alapítványom, és tényleg tettünk is valamit, de ez egy alapítvány az nem elég. Vajon érné-e Soros Györgyöt annyi gáncs, ha nem áldozna annyi, meg annyi milliárdot a jóra? Ne csodálkozzunk, ha Sanda gyanakvás szül, ő sem csodálkozik. Az összes környező országokban, Soros Györgyben elsősorban a magyar gyűlöltetnék, és csak azután az amerikait. Nálunk Magyarországon a magyarság elleni érdekek merénylőjét próbálják láthatni benne. Mindezt egyelőre rosszkedvű humorral és igen kevés kíváncsisággal szemléli. A Soros fennen hangoztatott igéje a nyitott társadalom. Ugyanakkor nagyon is szűk merítésben, nagyon is céltudatosan választja ki azokat, akiket valójában támogat. Látszólag mindenkit, de nehéz elképzelni, hogy valami egyszerre legyen jó Ukrajnában, Magyarországon, Lengyelországban, Csehszlovákiában, Ázsiában és másutt. Ezt mind magyar felségzászlókkal eladni szerintem nem lehet. Én ezt nem hiszem el. Emögött bizonyos politikai körök céljai állnak, és hát akkor itt nyíltan meg kell mondani. Soros állandóan hivalkodik zsidó származásával, és az összeköttetései a Rothschild bankházon keresztül természetesen ezekhez a körökhöz vezetnek, ezeknek a gazdasági érdekeit tartja mindenek előtt szem előtt. Na már most, aki mindenre rámutat, az természetesen nagy veszélyben van, mint jó magam is, mert nagyon könnyen antiszemitának minősítik.
De hát hogyan lehetne az ember valamiért antiszemita, amikor egyszerűen csak a tényekről beszél? Én veszem a bátorságot magamnak ezután is, hogy a tényekről beszéljek. Ha van egy judoplutokrata, bolsevista összeesküvés, akkor nem kétséges, én vagyok ennek a valamilyen nagy funkcionáriusa. Szóval, de azt hiszem, ez egy mítosz. Most a baj az, hogy a tőzsde befolyásom, meg a, szóval a hatalmam, amit tulajdonképpen mitikus hatalom, ez attól jön, hogy az emberek fölfedezték, hogy milyen sikeres voltam a tőzsdén, és és próbálnak követni. Szóval tényleg megnőtt a hatalmam. És tényleg van valami nem megérthető abban, hogy funkcionál a tőzsde. Tehát sajnos én most ennek a prototípusnak, ennek a képnek nagyon megfelelek. Ez zavar, mert összeesküvés nincs, ezt én tudom mondani, mert mint a főnöke, ugye? De van ez a mítosz, és akár Franciaországban nagyon érezhető. Úgyhogy az egyetlen módja, hogy lehet ebben megküzdeni, az, hogy próbálok olyan nyílt lenni, amennyire csak lehet. Szóval itt ülök én, kérdezhet, amit akar, én megpróbálok rá válaszolni, hogy az emberek lássák, hogy effektív ez az összeesküvés, ez egy mitosz. Talán emlékeznek rá, Soros György azt mondta, egy alapítvány nem sokat tehet. De ő nem egyet működtet, hanem 26-ot. Cape Towntól a balti tengerig. Se a rendőrség, se a rendőrfelügyelő, se a városi ügyész egyáltalán nem veszi emberszámba a cigányokat. Minden további nélkül a piacról is összefogdossák az embereket. Beviszik, bentartják őket. Azt mondják, irataid nincsenek? Hát akkor ülj csak le egy kicsit, és várd meg, amíg leellenőrzünk. Mindenféle korlátozás, megkötés nélkül fogva tartják az embereket, és elég rondán beszélnek velük. Kimennek például az egyik vagy a másik családhoz, és ott a férfi szeme láttára az asszonynak azt mondják, na gyerünk, öltöz! A férfi meg nem szólhat egy kukkot sem. Azt mondják, hallgass, most beviszünk, aztán majd bent megnézzük, hogyan is állunk veled. Addig nem ismertünk senkit. Kihez forduljunk, ki tudna nekünk segíteni? Ők meg saját maguktól megtaláltak bennünket. Ide jöttek, és felajánlották a segítségüket. Nagyon hálások vagyunk nekik. Nagyon sokat segítettek nekünk. Az iratok megszerzésében például. Elkezdték a hivatalos papírokat kiadni. Állampolgárságot kaptunk, és emberszámba vettek. Most már a vezetés is jobb. És egy iskolát is megnyitottak nálunk. Litvánia mai kulturális és intellektuális életében sajnos egy hatalmas lyuk tátong, hiszen a szovjet hatalom 50 éve alatt szinte semmit sem fordítottak le a filozófiai, történettudományi, jogi, közgazdaságtani szakirodalomból. Szinte semmit sem fordítottak le a nyugati nyelvekből. Az egyetlen, amihez hozzájuthattak az emberek, az a szovjet marxista szakirodalom volt. Ezért aztán 2 évvel ezelőtt alapítványunk úgy döntött, hogy beindít egy olyan projektet, amelynek az a célja, hogy lefordítsunk 100 kulcsfontosságú művet a társadalomtudományok területéről. Alapítványunk, természetesen a helyi értelmiség tagjaival együttműködve, kiválogatta ezeket a műveket, és megszerezte a szerzői jogokat, megkereste a fordítókat, és finanszírozta a fordítást. Ezt követően kapcsolatba léptünk számos, újonnan alakult magánkiadóval, akik megjelentetik és alacsonyáron hozzáférhetővé teszik a diákok és egyáltalán a litván értelmiség számára ezeket a könyveket. Hogy is kezdjem? Nagyon nehéz volt az indulás. Mindjárt az első nap
találkoztunk az egyetemek rektoraival. Úgy körülbelül, ha jól emlékszem, 12 rektor jött el a köztársaság minden felsőoktatási intézményéből. Korábban már hallották, hogy a felsőoktatási fejlesztési programról lesz szó, és hogy erre Soros 1 millió dollárt adott. Úgyhogy semmi másról nem tudtak, csak erről az 1 millióról. Szóval, így látnivaló volt. A rektorok azt hitték, valami pénzt kapnak majd. Ezért aztán mindegyik arról beszélt, hogy az ő intézménye a legfontosabb, és a felsőoktatásban az ő egyeteme a legesleg meghatározóbb. Szóval nagyon kellemetlen volt a helyzet, nehéz volt azt mondani, hogy ez az 1 millió dollár még nincs sehol. Vagyis, hogy tulajdonképpen az egész program még nincs pontosan kidolgozva. Aztán később kialakult egy kör, amellyel valóban elkezdtünk dolgozni. Az első időben egyszerűen meg kellett ismerkednünk ezekkel az emberekkel, a helyekkel, a lehetőségekkel. Nagyon fontos volt olyan embereket találnunk, akik megértették, itt nem csak egyszerűen arról van szó, hogy a kezébe nyomnak majd valamennyi pénzt, és ezzel kész. Valamit kezdeni kell azzal a pénzzel. Először is ki kell dolgozni egy tervet, és majd csak azután kapják meg a pénzt. Az is 4 hónapba telt, mire ezt az irodát megtaláltuk. Nem ritkán abban az ostoba helyzetben voltunk, hogy volt ugyan pénzünk az irodahelyiség bérletére, de mégse tudtuk megszerezni. Minden esetben van egy-egy úgynevezett illetékes, és hogyha ő az ügyből nem húz semmi hasznot, akkor egyszerűen lehetetlen keresztül vinni az ügyet. És hát ugye én most az alapítvány jó hírére gondolok. Számunkra elfogadhatatlan volt a kenőpénz. Mert hiszen, mondjuk ki nyíltan, erről van szó. Először is ez törvénytelen, és mi semmi esetre sem akartunk olyat tenni, ami nem törvényes. Másodszor pedig úgy véljük, az ilyesfajta kultúra elfogadása is idegen az alapítvány szellemiségétől. Így aztán úgy döntöttünk, senkinek sem adunk kenőpénzt. Így jóval nehezebb volt, hiszen sokkal egyszerűbb lett volna, ha az elején az illetékes irodájába beállítunk mondjuk egy faxot, és akkor minden simán megy, minden el van intézve. Van ilyen út is, de ez számunkra elfogadhatatlan. Nekem nagyon tetszik az alapítvány itteni tevékenysége, ami azt bizonyítja, hogy lehet becsületesen is dolgozni úgy, hogy nem adunk csúszópénzt. Igaz, hogy így jóval nehezebb. Számunkra ez nem csak munka. Ez több annál. Azt hiszem, mondhatom azt, hogy ez az életünk. Lehet, hogy azért is van így, mert férj és feleség vagyunk. Így aztán, ha Szergejt meglátom, mindjárt eszembe jut az alapítvány is. Mint tudományos munkát folytató ember teljesen lenyűgöz, hogy Soros úr olyan területet talált jószolgálati tevékenységéhez, amely keveseknek jut eszébe. Ez pedig a szegény, fejlődő országok fiatal tudósainak a segítése, különös tekintettel a fák országaira. Több olyan kirgiz tudóst ismerek, aki a Soros Alapítványtól ösztöndíjat kapott, és aki ezáltal folytathatta a tudományos kutatói tevékenységét. Sajnos köztársaságunk költségvetése nem teszi lehetővé, hogy a megfelelő mértékben támogassuk a fiatal tudósokat. Ha hirtelen egy olyan csapás történne, hogy az alapítványnak meg kéne szüntetni a munkát, hogy eltűnne a magyar közéletből, az azt hiszem, hogy valóban tragikus következményekkel járhatna. Én éppen napokban beszéltem írókkal, ismerőseimmel, barátaimmal arról, hogy egyszerűen nagyon komoly magyar írók vannak olyan helyzetben, hogyha nem lenne az alapítványnak a támogatása, akkor a minimális szinten nem tudnának megélni, nem tudnának olyan módon és olyan körülmények között dolgozni, amilyen körülmények között most dolgozhatnak, amelyek nem nagyszerűek, de legalább arra alkalmasak, hogy alkossanak. Mi ezt nem tudnánk megtenni. Tehát nem tudná, ami most a minisztériumra vonatkozik, vagy egy állami szerepre, egy állami feladat, ami ezt nem tudnánk átvállalni. Részben a határon túli magyarokat is bevonva bizonyos ügyekbe segítenek a mi kultúránknak a megismertetésére Nyugat-Európa irányába. Tehát, hogyha ez megint csak nem lenne, akkor sokkal bezártabbak lennénk. Sokkal inkább egy olyan helyzetbe kerülne a magyar kultúra, ami csak a saját köreiben mozog, ami megint csak szerintem egy nagyon tragikus helyzetet eredményezhetne. Bizonyára érdekli önöket, mikor következik be egy ember életében az a pillanat, amikor úgy érzi, adnia kell. És talán az is érdekli önöket, hogy vajon ebből a rengeteg milliárdból
körülbelül hány százalék pazarlódik el? Mindkét kérdésre választ kapnak. Részemre ez 1979-ben, amikor az alapítványom, amikor az én cégem tőkéje elérte a 100 millió dollárt, és mondjuk az én személyes vagyonom lehetett mondjuk 20 millió. És akkor úgy éreztem, hogy ez elég az én, nekem és az én családomnak, és hogy hát tulajdonképpen miért is keresek tovább. És akkor alapítottam meg a Nyitott Társadalmi Alapítványt. Általában az alapítványok az úgy működnek, hogy előbb megcsinálják a szisztémát, és utána kezdik a tevékenységet. Mi viszont csináltuk a tevékenységet, és most próbáljuk bevezetni a szisztémát. Ez ugye azt jelenti, hogy Management Information System, mondjuk. Én nekem nagyon tetszett az, hogy nem lehetett áttekinteni, szóval ez volt nekem a pluralizmus, a nyitott társadalomnak egy prototípusa, ugye, hogy sok minden történik, az ember nem tudja, hogy mi. De azért kell egy bizonyos áttekintés, és éppen ezért csináltuk ezt a konferenciát, hogy megkapjuk ezt az áttekintést, és szerintem azért megvan. Szóval az most azért kézben van, és az érzésem, hogy mondjuk a tevékenységünknek a 85%-a jól meg van alapozva. Van mondjuk 15%, amelyik kissé elágazó, kissé széteső, pazarló esetleg, vagy csak nem éri el a célját. Szóval van 15% mondjuk vesztesség. Viszont a vezetési költség nagyon alacsony, mert nem kontrollálunk annyira, nem... Szóval a rezsi lehetne 15%-kal nagyobb. Szóval amit a rezsin spórolunk, az körülbelül megfelel annak, amit vesztünk. Ezek az alapítványok, ezek helyi alapítványok. Szóval ez az itteni emberek vezetik őket. Ugye? Tehát én csak támogatom őket, mondjuk úgy pénzzel, mint irányadással, de ők vállalják, ők felelősek azért, amit itt történik. Tehát itt, ebben a térségben ez a mondjuk a nyitott társadalomnak a kifejezése. Nekem a legnagyobb szükségem most az, hogy átgondolni a dolgokat. A problémakör most megváltozik részemre, mert nem, most már nem csak ennek a térségnek a krízisére gondolok, hanem a nyitott társadalmak krízisére. Szóval úgy érzem, hogy a mi társadalmunk, ez Európa, Amerika egy nagyon mély morális krízisben van. És ez az, ami engem nagyon foglalkoztat. Kelet-Európában sajnos rossz irányba mennek, általában rossz irányba mennek a dolgok, de, és ez az, ami nekem mondjuk, ami most már engem, nekem irányt ad, a nemzetek életében van élet halál után. Szóval ott van itt egy, hogy mondják, egy nem mennyország, de egy második, vagy egy újabb fordulat. Ugye az ember, az egyének azok tényleg ugye élnek, aztán meghalnak. Mostan, ha egy halálos helyzetbe is kerül egy nemzet, a legtöbbjük azért valahogy túléli. És ezt láthatjuk is, most mondjuk éppen Bosznia, az most már keresztül ment ezen, és azért mégis ott van a Bosznia, és ott van itt vannak az emberek Szarajevóból, ugye? Túlélték, és most mi lesz? Ugye? De mostan azáltal, hogy ők hittek a nyitott társadalom gondolatába, ezért lehetséges, hogy azért Boszniában ennek jövője is van. Szóval ilyen távlatban kell gondolkodni, mert szerintem Oroszország, Ukrajna, szóval volt Szovjetunió, az egy nagyon sötét közeli jövőre várhat. Szóval ezt úgy nevezem, hogy black
hole. És oda csúsznak be, de azért valami jön majd utána. A Soros György szerint tehát a nemzetek halhatatlanok. Ha jövőjük nem is a mennyország, de a földi örökkévalóság. Igaz, elmondja, a zárt társadalmak sötétségbe hullanak, de van élet a sötétség után is. Remélhetőleg Soros György grandiózus tervét igazolni fogja a történelem. Nem kérdezném tőle, hát téged kiküldöm, akkor lennék boldog, ha mindenki eljön. Ha én ablak volnék, akkor a nagy lennék, hogy az egész világ láthatóvá váljék. Megértő szemekkel átnéznének rajtam, akkor lennék boldog, ha mindent megmutattam. Sohasem lobognék mindenféle.